Horvátországban még brutálisabb vihar tombolt, mint itt a Dunántúlon, és pörög egy ciklon a Balkánon, emiatt árvízveszélytől tartanak Boszniában, illetve Szerbiában. Hatalmas, orkán erejű széllel és heves esőzéssel csapott le a vihar Horvátország északi részére vasárnap éjjel. A zágrábi tűzoltókat reggelig csaknem 250-szer riasztották, és összesen mintegy 200 személy sérült meg a balesetekben. Az erős szél háztetőket szakított le, fákat és közlekedési lámpákat döntött ki. A buszok és villamosok többsége nem is állt forgalomba hétfő reggel. Épp ide esett a fa. Indulnom kellett volna dolgozni, de az út teljesen járhatatlan volt. Az egyik szomszéd egy láncfűrésszel vágott le darabokat, de még mindig várjuk a tűzoltókat, hogy leszedjék a szomszéd kerítéséről a fatörzsének nagyobb részét, mondta egy helyi lakos. Az óránként több mint 100 kilométeres erejű széllökések miatt a Zágráb-Split autópálya egyes szakaszait és a Svetirok alagutat is lezárták, és másút is sebességkorlátozást rendeltek el. Egyetlen éjszaka alatt csaknem egy havi csapadék zúdult le. Az előrejelzések szerint az erős szél továbbra sem gyengül, az ország egyes részein pedig eső és havas eső is előfordulhat. A horvát meteorológiai szolgálata legmagasabb fokú vörös riasztást adta ki a hegyvidéki területeken, az ország többi részén narancssárga riasztás van érvényben. Minden bevethető ember szolgálatban van, és három műszakban dolgoznak, amíg teljesen helyre nem áll a rend. Türelmet kérünk a lakosoktól, és azt tanácsolom a gyerekeknek és az idősebbeknek, hogy inkább maradjanak otthon, mondta a főváros Zágráb polgármestere. A szomszédos Boszniába is megérkezett már az eső. A heves zivatarok miatt megáradt folyók vize több mint 200 lakóházat árasztott el. Prijedor térségében elsőfokú árvízkészültséget rendeltek el. A helyzet most elég nyugodt, de arra számítunk, hogy az elkövetkező időszakban a folyók vízszintje tovább emelkedik. Ennek megfelelő védelmi intézkedésekre lesz szükség, mondta a helyi polgárőrség vezetője. A hatóságok arra is figyelmeztettek, hogy a lakosság mellett az állatok evakuálására is szükség lehet. Arra is felszólították az embereket, hogy készítsék elő a homokzsákokat is, amikkel szükség esetén meg tudják védeni a lakóépületeket. Közben a hatóságok már Szerbiában is árvizekre figyelmeztetnek.